Sziasztok! Hoztam ma nektek egy összehasonlító videót, ami újdonság szerintem, mert még senki nem csinált ilyet, legalábbis magyar viszonylatban. Azt tudom, hogy YouTube-on van fönt videó ilyen, de magyart még nem láttam. Kettőt gondolhattok, hogy miről lesz szó. A Connectix építő van nekünk itthon, és nagyon sokan szoktatok írni, hogy mi a véleményem az olcsóbb verziókról, össze tudom-e őket hasonlítani, van-e nekünk otthon, vajon milyen lehet gagyi, vagy jó, vagy ugyanolyan, mert hogy a Connectix sokatoknak kicsit drága, és ma hoztam egy ilyen összehasonlító videót, mégpedig a Colormag építővel, ami a lerni.hu-ról van, onnan rendeltem. Ezzel fogjuk összehasonlítani a Connectix-et, és azért van ehhez szerencsém, mert anyukámék vették ezt a csomagot hozzájuk karácsonyra a gyerekeknek, hogy ott is legyen ilyen építőjük, de ők nem akartak Connectix-re beruházni. Be tudom nektek mutatni, hogy milyen az olcsóbb másolat, vagy nem tudom amúgy, hogy ez a másolat, hogy a Connectix az eredeti, vagy a Magnetize, vagy melyik, de össze tudjuk hasonlítani most ezzel a Connectix-et, úgyhogy mutatom is. Nekünk itthon 2 csomagunk van Connectix-ből, az egyik az a Starter Pack, amiben még mikor mi vásároltuk talán 62 vagy 64 darabból állt, most már ez is 60 darabos, ugyanúgy, mint a Colormagnak ez a szettje. Ide kiraktam nektek, mert a doboza már nincs meg, de egyébként teljesen hasonló méretű a doboz, nagyon hasonló a csomagolás is, csak más a dizájn, és nem tudom, hogy azóta változott-e, de a Connectix-be a 60 darabos, vagy a 62 darabos szethez is volt zsák, de az nem vászonzsák volt, mert ez vászonzsák, ez a 100 valahány darabos, 105-100 daraboshoz van, de lehet, hogy most már a 60 daraboshoz is ilyen vászonzsákot adnak, nem tudom, de nekünk az előző, ami volt a 60 daraboshoz, az hamar elszakadt, úgyhogy annyit tudok mondani róla, hogyha még most is az van benne, hogy az ilyen könnyen elszakad, viszont ebben a 60 darabosban meg nincsen semmilyen zsák, amiben bele lehet pakolni. Összeszedtem nektek, hogy a 60 darabos szetbe mit kaptok, és akkor össze tudjuk hasonlítani, hogy ebben mi van. Ezt most kinyitom, hogy lássátok, hogy milyen a csomagolás. Na hát ebben ilyen nylon, ilyen zörgős nylonban vannak belerakva ezek az építő elemek. Ilyen a Connectix-ben nincsen, tehát ott a vászon zsák van, vagy a zsák, meg maguk az építő elemek, és a 60 darabos Connectix-ben van 6 darab ilyen nagy négyzet. Az eredetiben nem mindegyik színből volt egy, a mostaniban mindegyik színből van egy, úgyhogy nektek nem tudtam úgy összeszedni, de van benne piros, sárga, kék, zöld, lila meg narancs, és a kicsi négyzetekből mindegyik színből van 4 darab benne, ilyen kis ablakocskából is szintén mindegyik színből van 6 darab, és ebből a nagy ablak vagy ajtóból is van benne szintén 6 darab mindegyik színből, csak úgy még a régi csomag az nem úgy volt megcsinálva, és van benne ilyen nagy háromszögből, vagy ilyen tetőelemből mindegyik színből szintén 1, a kicsi háromszögből mindegyik színből 1, és ebből a derékszögűből is mindegyik színből 1. Hát ott a 60 darab az ennyiből áll. Na, kipakoltam ide a Colormagot, ami rögtön szembetűnő különbség, hogy a 60 darabos Colormagban nincsenek ilyen nagy négyzetek, szóval ez azért negatívum, mert ahogy látjátok, ott építettem egy ilyet, ezt lehet használni ilyen tetőelemnek, ami sokkal jobban megtartja így például a ráépített tornyokat.
Míg ha például 4 darab ilyenből építünk egy tetőt, akkor könnyebben összedől, omlik a dolog. Ami még látszik, hogy ebben többfajta szín van, tehát ebben 2, 4, 6, 8 féle szín van, még ugye a Connectix-ben 6, és ugye ebből a kis kockákból 4 van, itt viszont mindegyik színből 3 darab van a csomagban, és sokkal több benne a kis háromszög, meg a nagy háromszög. Ami új ebben, ezek a kis téglalapok, ami ugye ez így felezve, és ebből van benne 4 darab. Ezekből meg 2, 4, 6, 8, és ebből meg nagyon sok van benne. Igazából ebben az a rossz, hogy ezt tetőnek lehet használni, és ebből lehet összerakni még egy kockát, ugye? Vagy négyzetet, na. Szóval ebből lehet még egy négyzetet összerakni, ebből a 2 háromszögből, viszont ebből nem lehet négyzetet csinálni, ezt csak tetőnek lehet használni, viszont ezekből meg sokkal kevesebb van, mint a kicsi egyenlő oldalú háromszögből. Úgyhogy én abszolút azt mondanám, hogy összeállításban, 60 darabos csomagban a Connectix sokkal jobban megéri, mert ebbe vannak ilyen kis ablakocskák is, nagy négyzetek, és valahogy pont kellően jól van elosztva, hogy nincsen túl sok háromszög, amiből ugye általában a gyerekek tetőt építenek, vagy az ilyen háromszögből csinálnak még négyzetet, és nincsen eltúlozva benne ez a háromszög mennyiség, viszont sokkal többet ki lehet hozni a nagy meg a kis négyzetekből, ablakokból, mint amennyi ebbe van. A Color Maghoz is jár egy ilyen segédlet, amiben vannak mindenféle példák, hogy miket lehet belőle építgetni. Ezt a Connectix-be is megtaláljátok, csak már nekünk nincs meg, de ahhoz a csomaghoz is jár ilyen kis füzetecske, amiben ilyen ötletek vannak. Ez ilyen kihajthatós így. Ami még nagyon szembetűnő különbség, hogyha megnézitek, most ide veszek 2, hogy ennek a Color Magnak itt van egy ilyen rés, szóval hogy ez a köztes rész, ez vékonyabb, vagy nem tudom, hogy mondjam. Szóval hogy ez a mágneses szegély, ez így meg van vastagítva, és közt ez a műanyag, ez vékonyabb. Igazából ez szerintem csak designba számít, vagy tehát valószínűleg azért csinálták másra, hogy ne úgy nézzen ki, mint a Connectix. És ugye a Connectix meg ilyen teli. Viszont amit még láttok rajta, hogy ugye az illesztéseknél itt el van fedve, itt pedig ilyen lyukas. Ebbe van egy ilyen fém csap, ebbe meg, ahogy nézem, hát nem, ez csak így műanyag van összepattintva. Szóval lehet, hogy a Connectixnek az illesztése valamennyivel erősebb, vagy nem tudom. De maga a mágnes, majd azt mindjárt megnézzük, hogy melyik erősebb, vagy gyengébb, vagy mennyit bír el. Nekünk ezek már régebb óta megvannak. Ugye mivel műanyagból van, arra számítsatok, hogy ez is karcolódni fog, tehát nem fog ilyen szép fényes maradni minden. Mert amikor megveszi az ember, akkor szép fényes. De ahogy használódik, hát most így nehéz mutatni, de látjátok, így karcolódik. Keletkeznek rajta elég mély karcok, de ettől függetlenül a játék élményen nem ront, és több mint valószínű, hogy ezek is karcolódni fognak, ahogy ugye építgetnek, meg összedől, összeütődik, egymásnak csattan. Ez is ugyanúgy karcolódik. Nem tudom, hogy valamennyit befolyásol-e rajta, hogy ez ilyen süllyesztett, de alapvetően így súlyra semmilyen különbséget nem érzek,
mágnesbe semmilyen különbséget nem érzek egyelőre, majd mindjárt építünk valamit, és akkor meglátjuk, hogy mennyire áll meg. Elkezdek nektek építeni 2 ilyen tornyot, megnézzük, hogy mennyire fog megállni. Ez a kolormag. Ennyinél eldől. 1, 2, 3, 4, 5 emelet magas. ConnectX-ből, ha ugyanezt elkezdem, 2, 3, 4, 5, 6. Na, 6-nál dől el. Na, ConnectX-ből meg tudtam építeni 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 emeletet. Megpróbálom ugyanezt a kolormagból újra megcsinálni, hogy meg tudjuk-e csinálni. 2, 3, 4, 5, 6, és itt bárhogy csinálom, igazgatom, ez eldől. Ez több mint valószínűleg azért dől el, mert ugye nem sík a felület, hanem be van süllyesztve ez a rész, és erre megpróbálok rárakni még egyet. Ennyi. Hát így, hogyha valahogy tudom szemléltetni, hogy a mágnes vagy a kialakítás mennyire erős, akkor nagyjából így. De amikor így összepakol az ember, akkor egyébként ugyanúgy jól összetapadnak. Most megcsináltam 2 ilyen kis templomot. Ez a kolormag. Ebből már itt 3 szögekből kellett összeraknom, hogy legyen egy négyzet. És ugye mivel nincs nagy négyzet, ezért az oldalakat is ilyenből kellett megépítenem, úgyhogy ebből ennyi maradt. És a ConnectX 60 darabasából meg ezt tudtam, vagy így tudtam megépíteni, és még ennyi elemünk maradt bármi mást építeni, és nem kellett felhasználnom kicsi 3 szöget ahhoz, hogy megépítsem a templomot, hanem ugye a nagyobbakat használtam föl az egyik oldalán. Mindegyiknek ilyen kicsikből raktam a tetejét. Nézzük meg, hogy mennyire strapabíró. Hát, hogyha így lökögetem, akkor mennyire esik össze. Egyébként ebbe is a mágnes viszonylag erős, de azért, ha jobban nyomja az ember, akkor összeomlik. ConnectX is ugyanígy bírja ezt a taszigálást, még így arrébb is tudom tolni a házat, mert ugye ilyen nagyokból van az oldala, és hogyha nyomom, hát most ezt tényleg tök nagy erővel nyomom, és sokkal nehezebben tudtam összerombolni. Úgyhogy én azt mondanám, hogy erősebb, jobb kialakítású a ConnectX, mint ez a kolormagos építő. Amit még észrevettem, és megpróbálom megmutatni, csak a kamerám nem tudom, hogy mennyire mutatja, hogy itt ezen látszik, hogy ilyen, ahogy le van vágva a műanyag, ilyen, látjátok? Itt maradtak ilyen mindenféle sórják. Talán a piroson jobban látszik. Látjátok? Hogy itt ilyen, hát esztétikailag nem a legjobb, de hát ugye tudjuk, hogy sokszor a gyerekek az ilyeneket, sőt a gyerekeket, na hát látjátok, így látom kaparni. Szóval a gyerekeket annyira nem izgatják az ilyen dolgok, mert ők ugye játszanak vele, mi nekünk számít, hogy mire adjuk ki a pénzünket. Én azt mondom, hogy
egy ilyen kis kezdő csomagnak, ha az ember nem akar sokat beruházni, akkor nem olyan rossz ez, de alapvetően én azt mondom, hogy ha már az embernek van itthon ConnectX, és vesz egy ilyet, akkor abszolút látja, hogy mik a különbségek, és én például nem lennék vele megelégedve. A gyerekeim biztos, hogy meg lennének vele elégedve. Én nekem hiányzik belőle a nagy négyzet, túl sok a háromszög, nem lehet belőle annyi mindent építgetni, amit ugye gyerekek szoktak, ilyen házat, emeletes házat, templomot, épületet, garást, tehát így körbe kerítgetni dolgokat, kerítést, parkolót csinálni, biztos lehet belőle, meg ilyen, amik ugye itt a csomagban vannak, vagy ezekbe a példákba, de megmondom őszintén, hogy például az én gyerekeim abszolút nem úgy játszanak ezzel, hogy ilyen szélmalmokat, meg madarakat, meg nyuszit, meg tehát nem így építenek vele, hanem így építenek vele, hogy fölfele. Tehát ilyen tornyokat, házakat, épületeket. Én a ConnectX-be több lehetőséget látok, és egyébként a hozzá vásárolható kiegészítő csomagokkal, meg ugye még több lehetőség van benne. Nem tudom, hogy a Color Magnak a többi csomagjában van-e ilyen nagy négyzet, én nem láttam, és én még azt érzem feleslegesnek, hogy ennyiféle szín van. Úgyhogy így az összeállítás miensége nem annyira jó ebbe szerintem, de például anyumékhoz így jó lesz ez egynek. Viszont ugye a ConnectX-nél meg nincsenek ilyen ronda megmaradt sorják. Nem tudom, hogy ez a fém rész mire szolgál, de lehet, hogy jobban összetartja így az egészet. Ebbe a Color Magosba abszolút nem látok semmilyen plusz extra megerősítést, hanem műanyag van összepattintva. Fizika törvényei szerint a kialakítása a ConnectX-nek jobb, hogy ilyen lapos. És azt látom sajnos, hogy amik vannak piacon, többi ilyen mágneses építő, azok is ilyen mindenféle extrázott kinézetű elemek vannak benne. Úgyhogy én úgy látom, hogy a ConnectX az kicsit jobban átgondoltabb, többféle elem van benne, jobban össze van állítva egy ilyen csomag. Közben rájöttem, hogy amúgy van itthon 2 doboz új ConnectX-ünk is, mert karácsonyra mi vettünk a gyerekeknek egy ilyen 40 darabos sima kis négyzet csomagot, most hát ugye van benne 4 nagy négyzet, meg 36 kis négyzet, különböző színekbe, meg egy ilyet vettünk nekik, amiben ilyen egybe oszlopok vannak, majd mindjárt megmutatom azt is, de azt akartam még megmutatni, hogy ugye a csomagolás mennyivel, hát szerintem egy kicsit igényesebb. Ugye ebben van egy plusz extra doboz, amiben benne van, és akkor az van így körbe dobozolva, amire mondhatjuk persze egy plusz szemét, de ugye ezt a dobozt utána tök jól fel lehet amúgy használni, ugyanúgy ezt is, másra is. Viszont ugye itt egy ilyen sima barna karton van, és amit még akartam mutatni, hogy ami van hozzá ilyen inspirációs füzet, hát ebben sokkal több ötlet van, hogy miket lehet építeni. Ugye nyilván nekik a füzetük az nem csak ehhez a dobozhoz szól, hanem az összeshez. Megmutatom ezt, mert ez szerintem baromi jó ez a kiegészítő, főleg olyan gyerekeknek, akik ilyen tornyokat, meg ilyen magas építményeket szeretnek csinálni. Ebbe ilyen egybe van 2, vannak ilyen 2-esek, meg vannak benne ilyen hosszúak, ami így egybe van csatolva, és akkor ez hídnak, toronynak, lejtőnek, akárminek jó, és akkor ugye ebből van benne
1, 2, 3, 4, 5, 6, ilyen hosszú, ugye ilyen rövid kettesből is van benne, azt hiszem szerintem 6, 1, 2, 3, 4, 5, 6, meg vannak ilyen hármasok. Úgyhogy szerintem ez nagyon frankó kiegészítő lesz a miénkhez. Egyébként összességében nem mondanám ezeket az utánzatokat, hát ezt a kolormagost látom csak, vagy tapasztaltam csak, nem mondanám ezt se gagyinak, jó, ez teljesen jó, azért az összegén, amit kifizett érte, viszont nem olyan gazdag a csomag, nem lehet annyi mindent kihozni belőle. Szerintem sokkal jobban megéri Connectix-ből megvenni egy 100 vagy egy 200 darabost, apránként összegyűjtögetni rá, vagy a rokonok összedobják rá a pénzt, vagy vesztek egy alapszettet, és akkor mindig vesztek hozzá egy kiegészítőt, ami nem olyan megterhelő így anyagilag, de akinek meg nyilván ez fér bele anyagilag, az is tökre megérthető, és ebből is apránként össze lehet hozni egy nagyobb szettet, úgyhogy összességében véve nem olyan rossz ez, de én kialakításra, minőségre is, meg a kiegészítők többféle elem miatt a Connectix felé hajlok. De rátok bízom, hogy nektek így az összehasonlító videó alapján melyik tetszik jobban.